Igazán nagyon kellemesen szép napot kívánok minden kedves nézőnek, köszöntöm Önöket sok szeretettel, ezen kívül pedig egy igen-igen jó mérkőzést kívánok. Hova tovább? Egy igen-igen jó bronzmérkőzést kívánok mindenkinek, mert hogy a magyar női kézilabda válogatott bizony, hiszik vagy nem, visszatért a világelitbe. Annyira jól sikerült ráadásul, mint láthatjuk, ez a visszatérés, hogy egy bronzmeccsre mindenféleképpen futja. Mert hogy bár tegnap ugye kikaptunk a norvégoktól 30-19-re, közben a lányok melegítenek, és a magyar névsor olvasható jobb oldalon, bal oldalon nincs semmi, olvasni való nagyon. Szóval ugye tegnap kikaptunk Norvégiától, de azért a bronzmeccs az mindenféleképpen ettől függetlenül, és ezzel együtt is nagyon-nagyon nagy eredmény, Görbic Anitának is sokat köszönhetünk, nem volt még kiállítva, érdekes dolog, 17-7-es lőtt be, és így tovább. Hasonló mutatók, Tomorinak már van egy kiállítása, de ő is elég jó, nem véletlen emelik ki. Szerbek névsora. A szerbek, hiszen ők az ellenfelek, Montenegrótól kaptak ki, egyetlen egy árva góllal, 27-26 lett az a mérkőzés, úgyhogy majd este a norvég-montenegrói döntő igazán ínyec falatnak ígérkezik. Közben elkezdenek melegíteni a lányok. Tomasevicsen sok múlhat mindenféleképpen, az egyik kapusuk, ugye a szerbeknek, ezért nincsenek olyan mutatók, mint itt, például Lekicsnél. Andrea Lekicsnél ugye a 7-es mutató, és így tovább, és így tovább. A magyar kapitány Karl-Erik Böhn debütál, nagyon szép eddig, már mindenféleképpen szép. A másik oldalon Sasa Boskovic a coach, Damjanovic itt volt egy pillanatra látható, ott pedig Filipovic kelt föl. Lassan el is kezdődik a mérkőzés, aztán majd inkább közben fogok erre kitérni, hogy hogyan is jutottunk ide, vagy a félidőben, vagy valamikor, amikor erre időnk lesz. Herr Orsolya kezd majd a kapuban, de 23-as számmal ugye egy pillanatra lehetett látni Szekeres Klárát, ő is ott van a kezdők között. A magyar válogatott bal oldalon védekezik, csupa pirosban, a szerbek kék nadrágban és fehér fölsőben jobbról balra támadnak. El is kezdődik rendesen az adogatás, Lekics, Filipovic vissza Lekicshez. Filipovic átkerült a jobb kettőbe közben, Lekics, ott volt valami, ott egy bejátszás, nincs gól, viszont van egy sárgalap, Szekeresnek van egy sárgalap, azt hiszem. Igen, hát ez már biztos. Igen, Szekeresnek van egy sárgája, egy elég korai sárgalap, ez nem lehet rekord, elég korán jött. Jaj, na nézzük, megint neki rugaszkodnak a szerbek a támadásnak, szövegetik. Filipovic odaadja, nem jó a bejátszás, résen voltak. Jó, azt a Triscsuk vinné földre, aztán ő esik végül is el. Megkapják a... Lekics volt az. Megkapták a szabaddobást érte. Jaj. Damjanovic a szélről közben bejött. Ott már belefújtak, nem volt sok minden. Vérten Orsolya védekezett igen jól. Onjanovic. Nézzük, ha azt a betyárát Popovicsnak a kezesült el, nem sokan látták szerintem. Ezt Herosi csak nézte, a lelátón meg örülnek. Nézzük még egyszer, hogy mi történt. Görbic és Triscsuk között sikerült Jelena Popovicsnak betalálni, ezzel megszerezték a szerbek a vezetés nagyjából 100 másodperc után. Jaj, Görbic majdnem kicsúszik a kezéből, Triscsuk benn marad. Azt a betyárját, ott a satú, kérem, Szamoranszki. Rédei Sos, mindenki ott volt. Erics volt az egyik tettes, őt láthattuk. Hoppá, ott a szép, jaj de szép gól. Kellett, viszonylag hamarabb sikerült, mint nekik, Rédei Sós lőtte a magyar gólt. Ott a bejátszás, az már nem jó, az indítás, Szucsánszki felé, de sikerült lefülelni a passzot. De kár érte, talán Rajovic ért oda. Boskovic örül neki. Filipovic érkezett. Na nézzük, megint a támadás, Lekics elkapják. Megvan, igen, jár a szabaddobás érte, Szekeres kapta el. Nem ő van a képen, de Szekeres kapta el, higgyék el nekem.
Hát rendesen megy a keverés, a figura. Filipovics eladta, de már vérten hiába indult vele. Na nézzük. Filipovics. Nem jó. Nekünk jó, nekik nem. Nem lett gól. Marad az 1-1, több mint 3 perc után, de most mi fogunk támadni. De kár, hogy nem ment be, de így van, ezt vártam, hogy őszinte legyek. Rédei Sós lőtt is végül is, Lekics van a képen, meg egy kicsit Damjanovics, de ő elment onnan. Nézzük, Triscsuktól Görbic, Szekeres, szélső, mindenki játékba fog keveredni, csak a bal szélső nem. Hát ezt kellett mondanom, azt a mindenit, ez egy helyből 7-es, én szerintem, ez biztos, hogy 7-es. Vérten volt az, aki földre keveredett, és Milosevic a bűnös. Olyan killing me softly. Milosevic a képen, az előbb még Popovics is látható volt. Itt várnak Herorsiék, hogy legyen egy jó kis ilyen 7-es gólunk. Még egy picit technikai szünet van, mondjuk úgy. Görbic fogja majd lőni a 7 méterest. Tomasevic pedig a kapuban. Ugrál, melegít, hogy kivédje a lövést. Effektíve sok minden eddig nem történt az elmúlt néhány másodpercben, most áll oda valóban Görbic Anita. A többiek mind hiénák, nézzék. Hát nem jut ebből semmi nekik. Vezet a magyar válogatott, Görbic 7-es góljával. Valójában Kál-Erik Bőn is örül. Szép volt a gól, alapvetően 7-esből is van szép, meg nem szép. Lekics irányítóban, Filipovics, hát sok minden nem változott. Popovics van jobb átlövőben. Ez egy elég rossz bejátszás volt, ezt inkább ne vitassuk, maradjon köztünk. Triscsuk már. Görbic. Megmondom őszintén, nem tudom, hogy mi történt, mindenki várt, Onjanovics fölugrik, Onjanovics belövi a bal felsőbe. 2-2 az biztos, nem fújtak semmit, még oda át a magyar támadásnak úgy lett egyszer csak vége. Onjanovics belövi, ezzel 2-2. Ők vezettek 1-0-ra, mi 2-1-re, most 2-2. Görbic, Szekeres, visszapattan a falról, Triscsuk. Nagyon nagy lövés lett volna, és nagyon nagy gól. Blokk lett a dolog vége. Lekics rá fogja lőni, gól. Lehetett látni, hogy igazából olyan nagyon nagy szándéka nincs. Talán körülnézett előtte, de ebbe se vagyok biztos. Lekics tudta, hogy nem nézett körül, tudta, hogy rá fogja lőni. Appá, 97-tel ment. Durva volt. Megy az öröm a kispadon. Hát 3-2-re ők vezetnek. Hektikus a dolog. Hol ez a csapat vezet, hol az a csapat vezet. Triscsuk. Görbic vérten, vissza Görbic. Triscsuk, nincs lövés, Szekeres le a szélre. Szép a gól! Jól van, Kovacsic. Monika. Jó van. Ezzel pedig 3-3-ra módosul az eredmény. Örömteli, szép egyébként a gól is. Tartjuk a lépést a szerbekkel, ugye ők vezettek először, aztán mi vezettünk 2-1-re, Tomasevic bekapta. Majdnem, kiejtették a kezükből. Igen, hát Görbic láttuk. Lekics hát nem kireklamálta magának, volt benne igaz is. Szóval Filipovics, Lekics, nagyon nagy gól. Nagyon nagy gól. Popovics betalál. Második gólja, az elsőnek a kopia gyakorlatilag. Tényleg ez a kópia. Jaj. Rédei Sós, Kovacsic, Görbic, Rédei Sós, gól. Hát ennyi a recept, kérem. Ennyi a recept. 4-4. Kellett a válasz okvetlenül. Fantasztikus kép. Szóval második gólja Popovicsnak, de második gólja Rédei Sósnak is.
Hát, ment a küzdelem rendesen, Kovácsics van a képen. Nem hagyta magát. 5-5 lövés, 4-4 gól, 80-80 százalékos lövő arány. Filipovics fölugrik, leesik, és kaptak egy hetest, az biztos. Igen, szekeres volt, ez is kétségtelen, és Herrorsolya, szerintem hozzáért Herrorsolya, és úgy lett kapufa. Tudom. Jaj, Onjanovics belőtte, szép volt. Belőtte a hetest. 5-4-re megint ők vezettek a 8. perc közepén. Igen. Oda ment a lövés, láthattuk. Gyerünk, ösmét egyenlíteni. Hoppá, Tomori is a pályán, ugye? Még nem lőtt gólt. Vérten se lőtt gólt. Hát neki a falnak, de nem véletlenül. Milosevic pattant belülre Tomoriról, a 6-oson belülre. Görbic nem sikerül megfordulnia. Lekics fogta meg, elég nem is Lekics volt, bocsánatot kérek. Lekicstől is, Damjanovics volt. Őtőle is. Rédei Sós. Ez egy védés. Ajjajajajaj. Jó van, visszafújták, illetve befújták. Eric, Jelena Eric. Majd azt mondom, Erik. Eric. Na nézzük. Kovácsicstól Görbic. Mekkora figura! Hát ezt megint eladjuk! Hát a románok ellen volt erre egy gyönyörű példa arra, hogy Vérten a szélről befut, 6-os mentén valahol a falban befut, és amikor a 7-eshez ér, szembe van a kapuval, kapja a labdát, most éppen jól láttam Görbictől, és ajtóablak helyzetben belüli. Gyönyörű, látványos, eredményes akció, itt is egy gól közben Filipovics is betalál, vigyázz nekem, ha ő elkezd gyártani gólokat, akkor ő így futószalagon sül el neki a keze, erre majd esetenként figyelni kell. Magas a lövő százalék, ez azt is jelenti, hogy alacsony a kapus védési százalék, mind a két oldalon, ez egyrészt rossz, másrészt jó, értjük, hogy melyik miért. Tomori, gyönyörű passz, gyönyörű kiszolgálás, Szamoránszki Piroska első gólját szerzi, bravo, jó kis passz volt, be kellett lőni. 10 perc után 6-6, mindegy, jó gyógyszer, az is 10 perc után 6-6. Filipovics, Lekics, szélről is mozognak. Nem, jó van, nem volt semmi, eladott labda. Vérten, elkezdett dadogni, védett Tomasevic, de a vonalra lépett, sőt szerintem a vonalon belülre is lógott a lába. Hát na mindegy. Egyébként sem volt jó. Nincs gól. Eladták a labdát, mi ezt így elpecséreltük, elpazaroltuk ezt a lehetőséget. Ott van az eladott labda, majdnem 11 perc alatt 7, 4 itt, 3 ott. Filipovics a labdával. Nem azt mondom, hogy én megmondtam, de én megmondtam. Vigyázni kell rá, meg különösen, nem lehet mindig mindenkire, de szekeres volt ott és megy le. Rédei Sós jött helyére, menetrendszerűen támadásban. Tomori, Görbic, volt egy bepassz, de nem fújtak semmit, Szamoránszki nem tudta átvenni a labdát, mondjuk így. A mértekkel most ne foglalkozzunk. Lekics, tovább a szélre. Jó. Ajjajjaj. Kár érte. Milosevic. 2-t lőnek zsinórban. És most már 2-vel vezetnek. Ugye 6-6 volt. Éppen 100 másodperccel ezelőtt. Hoppá. Löktek egy jókorát. Megy a reklamálás. Damjanovics szánja.
ez a neve is, de hát most már Szánja Bánja, de azt hiszem, hogy nem kell visszanézni ahhoz, hogy emlékezzünk rá és megítéljük, hogy ez bizony jogos volt. Szamonánszky a sértett végzi el, nem azért, mert ő megbántott, ő szokta. Görbic, Rédei Sós, ez egy buta eladott labda, a dühítő, pláne dühítő az, hogy emberelőnyben voltunk, hát mi mindig abban vagyunk, tudják, 100 másodpercig még, és ha csak nem lesz valami kuszálás, de mindig más, mindig fájóbb, hogy emberelőnyben eladni a labdát, kihagyni egy helyzetet, nem góllal befejezni egy támadást. Direkt nem mondtam, hogy gólt kapni, így aztán jó lett. Görbic az biztos, hogy megsérült, Lekics rálőtte, de már előtte fújtak. Úgyhogy az óra áll. Megmondom őszintén, ugye Lekics előbb fölugrott, leesett, leérkezett, nem lőtte rá, és a bal kezét én nem akarok hülyeséget mondani, puff. Igen, Lekics fölugrott, nem lőtte rá, leérkezett, mert fizika, és nem tudom, ott a bal keze az biztos, hogy ott hozzáért Görbichez. Aztán utána már nem volt útba Görbic, könnyebben ugrott föl a hatosról és lőtte be a labdát. Jaj, kapust cseréltünk, kis változtatás, kis Éva jött. Támadunk, emberelőnyben támadunk, a szerbek vezetnek 6-8-ra, bocsánat, 8-6-ra, ha már így mondom. Ó, hát ez az előzőnél is butább, fatálisabb hiba volt. Onjanovics meg belövi, hát ő az előbb is oda lőtte, azzal 2-2-vé alakult az eredmény. Most már Onjanovics, bocsánat, a harmadik gólja ráadásul, ezzel most már 9-6 oda. Hát ott Kis Éva mezét elkapta, miután gólt lőtt Onjanovics. Láttuk azt is, hogy hol. Mi mindig emberelőnyben vagyunk, most már úgy nagyon nem kéne sok gólt kapni. De most 3-at kaptunk zsinórban, 6-6 után, abból 2-t ember hátrányban, bocsánat, ember előnyben. Az ember hátrányban lőtték a szerbek, és most teljesen jogos az időkérés, Kárlelik Bőn kicsit odalép a lányok nyakára, néhány instrukcióval ellátja őket, vérteni volt itt hozzánk legközelebb. Így van, itt a Sofia. Hát igen, egyébként ezen most így eszembe jutott Herrosit látva, hogy azért ezen a német kollégák szünnakadtak. Ők azt látják, hogy az van rá, hogy Herr, bár hívhatnak úgy bárkit, akármilyen nemű. Hát amikor azt mondom, hogy Herr Orsolya, akkor ugye ez nem a megszólítása. Igazából, hát Szerbia is időt, illetve kapott időt, mi kértünk, de ők is kaptak. Szamoránszkynak azt hittem egy pillanatra, hogy vérzik a szája. Hajtsatok, lányok, vannak Szamoránszky piroska hajában is. Hajtsatok, mert 9-6 oda. És még fél percig emberelőnyben vagyunk. Ezt a mindenit! Hát ez nem egy emberelőnyös gól, de Tomori irgalmatlanul bevarta. Faragunk. 7-9. 88-al, mert nem rossz az. Elmondom, ma már kiírták. Hát ha valaki nem vette észre. Jaj. Na, nézzük. Popovics, Lekics, Filipovics, Lekics. Jön a szél. Variáció, Damjanovicsék. Milosevic, tudják, a két szélső is beszáll néha. Hát, nem kellett volna mondanom. Jó! Nagyon jó passz volt. Gyönyörű passz. Damjanovics-tól kapta Filipovics. Ez egy jó passz, és itt ez a meglátás, hogy teljesen egyedül árválkodik. Már kiegészültek. Szerintem igen, tehát már éppen nem voltunk emberelőnyben. Szamoránszky végzi el a szabad dobást. 10-7, még mindig 3-mal vezetnek, de kéne. Gólok. Az előbb lőtt Tomori, most! Rédei Sós lőtt, megőrül Boskovics a kép alján, Lekics tárkarokkal várja Szucsánszkyt, aki letérdel, nem véletlenül. Jár a szabad dobás, Erics hatására térdelt le Szucsánszky, maradjunk ennyiben. Tomori,
Rédei Sós. Hát Rédei Sós. Gól. Ez is gól. Ennek is örülünk. Valakinek a Tomasevic. Hát ez biztos, hogy hát a blokkom, na mindegy. Nem mondok semmit. Gól. Nézzést kérek, itt nem tudok betelni ezzel. Gól lett. Na, tovább. Megint 2. Jó, csak most ezt ki kell védekezni. Filipovics. Jó a blokk. Sarokdobás jön, de jó a blokk. Filipovics lőtt egy nagyot, de most résen voltunk és féken tartottuk, hát blokkoltuk a lövését. Hát az gyermeteg, az hiába van kapuban, az már nem jó. Kiséva egyből dobja. Izgatott Boskovics. Na nézzük. Hát ha ezt tudja Tomori, gyönyörű gól. Fantasztikus gól, és ezzel már egyre jövünk föl, -3-ról -1-re. Jó van. Szüza Tomori második gólját lövi. Hasonló az elsőhöz. Ez is bement. Nagyon jó. Jaj, de kellett. Lövő százalékok elég nagyok. A kapus teljesítményeket is mutatja ez valahol burkoltan. Egy kis matematikával ki lehet számolni. Fejfej mellett a két csapat. Ilyen tekintetben is. Onjanovics forog. Szamoránszki Piroska volt ott elég közel hozzá. Jár a pacsi mindkét szomszédnak. Önn a kéz. Nem a játékvezetőké, csak a falé. Filipovics, Lekics, ez bagatel hiba, kérem. Nyerünk, gyerünk. Az egy 7 méteres lesz. Nem sikerült már, ugye Vérten megiramodott a labdával. Nem sikerült befejezni azzal a lendülettel a akciót. Aztán egy számunkra jó végkimenetele lett. Kucsánszki volt. Na nézzük. Aztán Szamoránszkit tették földre. Görbic. Gyerünk Anitán. Jó. Magabiztosan egészen másik irányba mozdult a kapus a lövéskor. Második gólya Görbicnek, mind a 2-7-esből. Ugye először elmozdul arra, de a lövéskor meg a másik felé. Ez itt a lényeg. Többiek irgalmatlanul várták. Na. 2-1. 7-esek tekintetében vezetünk, de közben 10-10. 7-10-ről följöttünk. Szerb emberhátrány, meg másfél percig, csak ki nem állítanak egy magyar játékost. Popovics adja, Damjanovics most ott Ácsi bácsi. Igen, hát ez várható volt, hogy időt kér Boskovics is, mert 3-at lőttünk zsinórban. Ugye ők is 3-at lőttek zsinórban, akkor Szamoránszki góljával lett 6-6, és onnan lett 9-6, Filipovics, Milosevic és Onjanovics góljával. Aztán Tomori, Filipovics így lett 10-7, és azóta szépen 18-19, és most 10-10. De most ők fognak támadni. Rédei Sós, Tomori és Görbic Anita szerezték ezt a 3 gólt. Úgyhogy egyelőre olyan szempontból mindenképpen jól alakul a mérkőzés, hogy tartjuk a lépést a szerbekkel. Bár aki ebben nem hitt igazából, hogy legalább ennyire tudunk jól lenni, az magára vessen. Szekeres bólogat. Szofog, kérem tisztelettel a magyar időkérésből, nem hallottunk semmit. Én legalább nem hallottam semmit. Ó, nem volt dadogás még, nem volt dadogás. Damjanovics ki a szélre. Ez egy gól. Popovics lőtte be onnan most. Megint vezet Szerbia. Popovics. De mi lenne, ha most mi is... ott a válasz, mekkora hamar válasz, de nagyon nagy válasz. Tomori! Aztán megy az örömködés Szucsánszkival visszafelé úton. Hát... nem az a zöld festék kapusok, ugye? Fog, mint a zöld festék. Hát nem nagyon fognak a kapusok. Jaj.
Ó, de gyönyörű. Na, kellett mondanom. Vártam, hogy... Én megmondom őszintén, hogy Damjanovic vártam, hogy visszakapja, de nem kapta vissza, de ez így nekünk nagyon jó. Ó, hát az Tomorinak... Gyerekek, hát Tomori messzebbről belobja, nem a hatosról. Zsinórba 2 Tomori gól, gyakorlatilag... Szerintem egy percen belül. Hát az ott már ajtóablak volt Tomorinak. De hát... Neki ennél sokkal, hogy mondjam, kevesebb elég. 4-ből 4 volt, amikor 3/3-as volt. Az előbb. Bulaték örültek. Bulaték mulattak, csak elkanyarodtam, hogy mégse ezt mondtam. Na nézzük! Jó betörési kísérlet, de már belefújtak, hála a jó égnek. Megköszönhetjük, Popovics addig ment, de aztán Szucsánszki föltartotta. Jó volt. Jó volt a védés, de Onjanovics ott nem. Jó, benn volt. Nem is ő volt, nem baj. Ó, de jó volt. Milosevic lett volna. Ó, Kovacsics Monika kihagyja. Ó, igen, hát volt ennél rosszabb helyzet is már ezen az EB-n, amit bedobott. Ez most kimaradt. Kapufal, igen, láttuk ez előbb is. Lassítva sem ment be. Jaj. Lassan 20 perccel megy a meccs, 12-11 ide, sok a gól, 23 gól 20 perc alatt, sőt 19 perc alatt meg volt már ez a mennyiség. Vannak rendesen góllövők, hát ugye ez a kapus teljesítményből is látszik, ez nagyon szép blokk volt, rendesen megy az örömködés, Szamoránszki blokkolta a lövést. Nisavic végezte el, ha jól mondom a nevét, Damjanovic beköszön. Nagyon nagy gól. Ez befigyelt a felső sarokba. Nem adta a labdát Lekicsnek, a 91 hasított rendesen, szóval nem adta a labdát Lekicsnek, aki egyre beljebb irányító helyén várta, hanem rálőtte. Egyenlít Szerbia. Gyerünk lányok, nem hagyhatjuk, és kimarad. Hát az meg már ott egy ilyen veszett fejszennyel a halottnak a csók, stb. Erre csak ennyit tudok mondani. Damjanovic a gólszerző, már megint. Most ő is 2 perc, vagy 1 perc alatt 2-t lő, az előbb Tomori csinálta ezt. Hát ez nem volt akkora, mint Tomori góljai, ez is gól volt. Hirtelen, eddig nem is lőtt gól, a második gólja. Jaj, vannak dolgok, na mindegy, nem lehet megszokni. Azt a betyárját, azért azt tudják, hogy Tomorival csinálták ezt. Küpez az egyetlen olyan, akinek nem Icsre végződik a neve, és szerb ebben a csapatban. Küpez bánt el meglehetősen látványosan Tomorival. Ez sok kétség nem fér hozzá a kiállításról semmiféleképpen sem. Örülünk, hogy Tomorinak rendben van a javul a válla. Hát azért megvigasztalták, semmi gond. 6-0 percekben a kiállítás, tehát 3 kiállítás ott és 1 sem volt még a magyar részről. Szekeres adda, hol van Bódi Bernadett a jobb szélen? Nagyon szép gól. Hát akkora helye volt, kérem, azt valahol azt az oldalt Bódi kivételével evakuálták. Tehát bombariadóan, nem tudom mi volt ott, de gyakorlatilag nem is a 2-es helyig futott be, hanem majdnem szembe volt már a kapuval. Hát az egy szélsőnek, kérem, Kánoán. Ennek megfelelően be is dobta. Egyenlítünk. Hát mire kimondom, Dmitrovic új ember odaállt is, 99-es, fantaszticseszkaja, koreográfia, mert hogy ez tényleg egy jó játék volt, hát Kis Évának ezt sem sikerült elkapnia. Marina Dmitrovic valóban. Ajajaj. Jó lenne egy gyors minden kívánságon kérem, Rédei Sós. 14-14. Potyognak, mint amikor megrázzák a fát és az érett gyümölcs. Hát hullanak a gólok. Hát aztán persze Damjanovic vagy reklamált, vagy 2 kézzel úgy fölfelé, mint Superman, csak nem sikerült fölröppennie. Ő van éppen a labdával. Ki a szélre? Ki nem? Lefordulás. Hát ott már kérem. Jó van, Triscsuk volt. Helyes. Oké. Jó kis védekezés. Damjanovic. Ne lőjön. Nagyon jó ítélet. Teljes mértékben egyetértek vele. Jól van.
Jaj. 14-14, ebből valahogy teljesen fejfejbe lett a csapat. Valahogy jól kéne kijönni, azt akartam mondani. Vince Melinda, hoppá! Micsoda kapufás góllal köszön be a balszélsőnk. Debütál ezen a meccsen. Vince Melinda egy rövid kapufás góllal. Még azért néz középre, de 2 kapufa is volt. Azt hiszem a hosszú lécet is elcsippentette alul. Ez is igazán kellemes volt visszanézni is. Vezetünk, megint mi vezetünk most 1-jel. De hát ugye, mint ahogy énekelték is, messze még a vége. Rettenetesen messze van. Damjanovic, Lekic ki a szélre. Nisavic, gól. Itt is a bal szélső. Ajajaj, Nisavic. Vagy Nisavic? Nem tudom. Annyira, sajnos ezt nem művelem, egy nyelvet. Ebből a kiírásból meg nem derül ki annyira. No! Majd úgy figyelek. Hát igen, azt mondtam mellettem az angol kolléga, 15 mind. Teniszesen, de végülis 15 mind. Szamoranszki meghalt majdnem a... igen, Lekic kiküldik. A 7-es az biztos. Szamoranszki csendes hős, nagyon nagyot küzd Szamoranszki. Egy gólja van eddig, de döbbenetes, amit ő művel ott bent, és 7-es harcolt ki újra. Görbic lövi, újra. Görbic lövi be, újra. Tomasevic. Hát, ezt se sikerült megfognia. Nézzük, hogy mennyire volt közel hozzá. Láttuk. Görbic góljával 16-15-re vezet a magyar csapat. Lekic teszi ki oldalra. Visszakapja. Damjanovic. Egy furcsa kiválás volt a falból, megragadta a tekintetem. Lekic, nem jó az átejtés. Kapnak egy 7 méterest. 2 méteres, 2 perces kiállítás Bódé Bernadett csücsen le először a magyarok közül a mai nap. Belül is volt, meg gólhelyzetben is volt, meg mi egymás. Úgyhogy ott Karl-Erik Bönék társaságát élvezi egy kicsit. Kis Éva bejött, Onjanovic kezében a labda, 7 méteres. Hoppá! Kapufás védés! Ez az igazi! Azt hiszem ő igazán érzi ezután pláne az élet sava borsát. Ez igen. Ez nagyon szép volt. Ragyogó, ott a beijesztés, semmit nem ér vele. Ott a nem fogsz, kérem, ott Figaro. Fantasztikus volt, nagyon jó kis védés volt. Jobb kézzel a bal kapufára. Jaj, de jó lenne most 2-vel elmenni, ez lélektanilag nagyon jó lehet. Vince Melinda, gól! 2-vel vezetünk! Ez nagyon jó. Tardos, hát nem tordas, az is lehetne, nem mindegy. Na mindegy, most már szép a gól Vince Melindának. A második gólja, 2-vel vezetünk 17-15-re. És ember hátrányban vagyunk. Még egy jó percig. Várom, igen. Nisavic. Onjanovic-től a passz. Nisavic lövi be, Onjanovic a gólszerző. Bocsánat, elnéztem. Ez fatál error volt most nálam. Leragadtam, hogy teljesen ez az oldal. Hát ez Kis Éván azt hiszem, hogy nem múlott. De hát ez az ember hátrányunkon is múlott. Valamire már rá kell kenni. Valami kicsit a megfoghatatlanabbra. Jaj, hát Onjanovic lőtte a gólt. Ez meg Szucsánszki! Hát ő is tudám. És az öröm, az a legjobb szerintem. Nagyon nagy. Szucsánszki öröme. És előtte a gólja. Damjanovic addig forgolódik. Jó volt, Szekeres védekezett vele szemben, meglehetősen eredményesen teszi ezt már sokatszor, reméljük nem utoljára. Szekeres Klára. A kapufa ezúttal velünk van, aztán illegális eszközökkel akadályozzák meg a labdaszerzésben a kipattanó megszerzésémet Trissukot. Onjanovic volt a tettes, de hát ez most így esett. Trissuk örült a padon. Na nézzük.
3-mal elmehetünk, ezt most realizáltam igazából. Gyönyörű, befutás Vince Melindától, Szucsánszky fölugrik, és bemegy. Nem mondjuk ki, hogy hogyan, és az öröm, amit annyira szeretek, fantasztikus volt ez a gól, és egyébként akárhogy ment be. 3-mal vezetünk először ezen a mérkőzésen, felhívom a figyelmüket arra, hogy 9-6-ra Szerbia vezetett, 19-16-ra meg most meg Magyarország vezet. Variáció a szélén, Onjanovics-tól kapta Damjanovics, de már szabad dobás nekünk. 2,5 perc van hátra az első félidőből, majdnem negyedet mondtam, nem tudom miért. Annyira nem aprózzuk el. Lekics megfogták, de még mehet tovább. Damjanovics, őt is megfogják, egyszerre 2-t fogott Szekeres. Milosevic a jobb szélről, 19-17. Az őröme nem tetszik annyira. Hát igen. Egy ilyenbe kapna bele kis Évi, egy ilyenbe kapna bele. Véletlenül, vagy direkt, vagy nem tudom, hogy kapna el a fonalat, mert aztán ezekből, hát ezt mondom, 11-5, és ez 11%, Réde, és most elvesztettük a labdát. Följöhetnek egyre, de nem fognak, ugye? Semmi, nincs fújás, csak egy védés, egy nagyon gyatra emelés, nagyon nagy indítás. Vince Melinda lövi az újabb gólt. Megint 3 közte. Bravissimo. Ennyit jelent egy jó védés, nem fújtak a bírók jogosan. Bielorusz kartársaknak köszönjük. Nagyon-nagyon jó kis indítás, ölelkezés. Na azért ebből a gólörömből is kivette a részét Szucsánszky. És Vince Melinda lőtte be. Onjanovicsot látom, ápolják, jegelik a földön. A tetsze csontjánál van egy ilyen, hát jég, gondolom, hogy nem sugárforrás, tehát nézzük meg a sérülést. Igen, az tény, hogy itt fölugrik Vince Melinda, annyira nem ér hozzá, és azt akarom mondani, hogy annyira nem ért hozzá, de ugye ennek van egy másik értelme is. Még jó, hogy nem ért, hogy kicsit beljebb volt Vince Melinda lába a hatoson belül, mint kellett volna, de ez így nekünk annyira jó, hogy egy magyar góllal jöttünk ki ebből, hogy sokkal nem lehetett volna. 3-mal vezetünk megint, 10 hétre ők vezettek, 20-17-re most mi vezetünk, mondhatnám ismét az analógiát. Damjanovics, Lekics, mozgatják, húzzák a labdát, Lekics, már megint Kisévának ez sokadik ilyen gólja, ami majdnem megvan, ez a méreg, de nem a cián, szokták mondani, hát igen, mert érzi valamennyire, odakap, egy picit lekésik, lemarad róla a nagy Lekics. Második gólja egyébként, meglepődtem, de tényleg csak a második gólja. Kéne egy akció, Tomori le tud fordulni, megadják a gólt, jól van, ez a lényeg, hát vízszintes helyzetben volt már Tomori majdnem, amikor ilyen nem súlylökő mozdulattal, de nem a klasszikus értelemben kézilabdás dobó mozdulattal kapura suhintotta a labdát, gól lett a vége. Van még fél perc, lányok, húzzuk ki, 3-mal vezetünk. Jaj, Filipovicsot látom újra jobb 2-ben, Lekics, nagy gól, ezen nem tudom mennyire volt rajta. Kis Éva, van még 5 másodpercünk, 21-19, Tomori rálövi, bíró is lehúzta a fejét, ez semmi, ez egyáltalán még a semminél sem volt több. Hát 21-19-re fordulnak a lányok, ez azt jelenti, hogy 40 gól 30 perc alatt. Hála jégnek nem egyenlő leosztásban. Sőt, hova tovább megyek, hála jégnek nekünk van több gólunk, nyilvánvaló ezért jó, 21-19, tehát a félidei eredmény. Most én egy pillanatra most itt figyelek közben a többiekre, a kollégákra, hogy mennyire lesz szünet, vagy mennyire maradunk itt. Állítólag egyelőre maradunk, akkor nyilván megnézzük a statisztikát, így van, 21-19. 32 és 33 támadást vezethettek a csapatok, picit jobb százalékkal lőjük, 2-2 leindulásból mind a kettő bement, 23-ból 18, 25-ből 18, mezőből leadott lövések, mondjuk így voltak, hetesek is, hát igen, ott van az a 3 gól, amit ők lőttek zsinórba.
Utána meg ott van az a 3 gól, amit mi lőttünk zsinórba, aztán volt olyan, hogy ők 2 lőttek 1 perc alatt. És utána, és ez egy nagyon-nagyon dicséretes teljesítmény, hogy az utolsó 10 percben szinte mindegyik percre jutott egy magyar gól. Tehát az utolsó 9 perc mindegyikében lőttünk, ugye náluk ez meglehetősen foghíjas volt. Tomori vezeti a listát, nem 5-ös a száma és 87 gólt lőtt, kár, 87-es a száma és 5 gólt lőtt, Rédei Sós a második 4 góllal, mindenhonnan lőttünk már gólt, volt ahonnan ki sem maradt, ez a beállós helye, és mindenhonnan lőttünk legalább 2 gólt, ez egy teljesen egál, teljesen kiegyenlített elhelyezkedés, 3 hetes és 2 leindulás gól, itt 2-ből 1 ment be, 7-es és 2 leindulás gól. A jobb szélső, a jobb kettesük, ugye jobb átmezőjük 6 lövésből 5 gólt szerzett, szemből is 5-ből 4 az arány, ez egy kicsit bosszantó is lehet. Tehát ez van, ezt kell szeretni. Örülhetünk, közben itt elkezdődik a montázs, úgyhogy lehet, hogy egyszer csak majd megszűnök. De a kép amíg van, addig azt mondták, hogy én is mondjam. Szóval ugye ígértem a meccs elején, vagy hát előtt, hogy pillanatra nézzük át, hogy akkor hogy is jutottunk el idáig. Hát ugye ott kezdődött az egész, hogy egy C csoportba kerültünk be, mert hogy ugye azért summázom az egészet, mert ugye ennél tovább nem fog játszani a magyar csapat, hiszen ez az utolsó meccse, ezen még fog tovább játszani, de több meccset már nem fog. És azt a csoportot megnyertük. Megnyertük úgy, hogy a horvátoktól kikaptunk. Azoktól a horvátoktól, akik a végén a csoportban nem is jutottak tovább, tehát 4 fős csoportban 4. lettek. Na ettől a horvátoktól kaptunk ki, ezért nem vittük tovább ezt a, ezt a 0 pontot. A spanyolokat megvertük, akik tovább jutottak velünk. A spanyolok egyébként megverték a horvátokat 25-21-re. Ugye úgy kezdődött, hogy mi megvertük, a horvátoktól kikaptunk, a németeket megvertük 24-21-re, ugye ez volt december 5-én. A németek egyébként harmadikak lettek, és a spanyolokat egyetlen egy góllal meg tudtuk verni. A félidőben 17-14 volt, a végeredmény 32-31. Tomori 12 gólt szerzett. Ez december 7-én volt. Aztán a középdöntőben összekerültünk Montenegróval, Oroszországgal és Romániával, akikkel ugye játszottunk. Montenegró megvert minket, Montenegró meg is nyerte a középdöntős csoportot, és hát döntős is. Ugye Montenegró 28-26-ra, a félidőben egyébként 6-tal vezettek 15-9-re, de innen lett volna szép nyerni, 2-re sikerült csak följönnünk. Romániát egy egészen emlékezetes mérkőzésen december 11-én megvertük 25-19-re, a félidőben 2-vel vezettünk, de ezt aztán utána kinyílt, ez az Olló. Azt ugyanez a 2 játékvezető, Gósko és Repkin Bielorussziából vezették. Az oroszok megvertek minket 31-25-re, ennek dacára az oroszok nem jutottak tovább. Ugye Norvégia-Magyarország 30-19, erről már volt szó, és Szerbia-Montenegró 26-27, így volt ez tegnap, és ma Magyarország-Szerbia a félidőben hát 21-19. Ugye régebbre, nem tudom mennyire érdemes visszatekinteni, tehát ez eddig ugye a 2012-es női kézilabda EB. Jövőre mi rendezzük ugye a horvátokkal közösen. Legutóbb ugye otthon tudott nyerni Norvégia, előtte Macedóniában tudott nyerni, előtte Svédországban tudott nyerni, 2004-ben pedig Magyarországon tudott nyerni Norvégia. Amikor mi rendeztük egyébként, akkor bronzérmesek lettünk. Negyedikek legutóbb 94-ben lettünk, dől a statisztika, rengeteg adat, hámozom ki a lényeget. 98-ban bronzérmesek lettünk, ugye akkor Hollandia rendezte, akkor is Norvégia nyert, közben ennyi volt a kép és a hang. Jöjjenek vissza, mert ki fog derülni, hogy ki nyer.